Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit az online sajtótájékoztatónkon, amit az Európai Uniós költségvetéssel kapcsolatosan tartunk. Amint az közismert, a hét elején az Európai Uniónak a legfőbb döntéshozó szerve, az Európai Kormányfőket tömörítő Európai Tanács megállapodott a következő 7 éves költségvetésről, illetve az azt kiegészítő 750 milliárd eurós gazdaságélénkítő csomagról. Amint az közismert, a születés az megállapodott, azonban társjogalkotóként az Európai Parlament a tegnapi nap folyamán tartott egy sürgőséggel egy plenáris, rendkívüli plenáris ülést, ahol megvitatta ezt a megállapodást, és most már az sem titok, hogy több mint kétharmaddal elfogadta azt a határozati javaslatot, amelyben visszautasította az Európai Tanácsnak a megállapodását, alapvetően arra hivatkozva, hogy ebben a megállapodásban, ebben a költségvetésben nincsenek meg a szükséges források arra, hogy az Európai Uniónak a hosszú távú céljai megvalósulhassanak. És ugyanígy az európai parlamenti képviselők nem látták azokat a garanciákat, amelyek a jogállamiságot védenék, és amelyek egyfajta demokratikus kontrollt jelentenének az Európai Uniós források elköltése felett, illetve nagyon sokan nehezményezték azt, hogy az Európai Unió az nem teremtette meg a saját bevételi forrásait. Ugye hosszú ideje szó van bizonyos Európai Uniós intézmények által kivetett adókról. És hát az egyik legfontosabb kritika az volt, hogy a jogállamisági mechanizmusokat nem látják ebben a megállapodásban az európai parlamenti képviselők, tehát úgy is lehet értelmezni ezt a tegnapi döntést, ezt a tegnapi vitát, hogy az Európai Parlament, amelynek a jóváhagyására szükség van, alapvetően megvétózta az Európai Tanácsnak a megállapodását. Ugye mindez mit jelent Magyarország számára? A hét elejé Európai Tanácsi ülésre Orbán Viktor egy különleges felhatalmazással érkezett. Ugye a Magyar Országgyűlés egy olyan politikai nyilatkozatot, egy olyan országgyűlési határozatot fogadott el az Európai Tanács ülése előtt, amely alapvetően megkötötte Orbán Viktor kezét. Az szerepel ebbe a határozati javaslatba, hogy Orbán Viktor nem bólinthat rá semmilyen olyan megállapodásra, amelyben a forrásoknak az elköltését jogállamisági kritériumokhoz kötik, nem bólinthat rá egy olyan költségvetésre, amely támogatja a Fidesz által soros hálózatnak minősített pártokat, illetve civil szervezeteket, és Orbán Viktor nem bólíthat rá egy olyan költségvetési javaslatra sem, vagy egy olyan megállapodásra, amely a hetes, tehát azt mondja ki, hogy a hetes cikkely szerinti eljárást Magyarországgal szemben le kell zárni a megállapodást megelőzően. Na most ezek közül, a feltételek közül egy sem teljesült, tehát ilyen értelemben Orbán Viktor az országgyűlési határozatnak nem tudott megfelelni. Alapvetően mi ellenzéki képviselők, mi jobbikosok örülünk annak, hogyha az Európai Unió a jogállamiságot és a demokratikus normákat, az Európai Uniós alapelveket számon kéri a magyar kormányzattól. Tehát ilyen értelemben ez még egy nyitott kérdés. Az, aminek a Fidesz és a magyar kormányfő örült, az most alapvetően semmisnek nyilvánítható. Ősszel kell majd az Európai Parlament delegációjának és az Európai Tanács soros elnökségét ellátó német elnökségnek összeülnie, és alapvetően módosítania ezt a megállapodást az Európai Parlament kívánsága szerint, hiszen még egyszer szeretném hangsúlyozni, hogy az Európai Parlament jóváhagyása szükséges a költségvetéshez és a gazdaságélénkítő tervhez. Beszéljünk egy kicsit a számokról. Ugye magyar szempontból nagyon fontos megállapítani azt, hogy alapvetően ebben a költségvetésben a kohéziós alapok azok egyharmaddal zsugorodnak, és sajnálatos módon a gazdaságélénkítő csomagban a vidékfejlesztésre szánt források is 50%-kal lecsökkennek. Tehát ilyen értelemben, és miközben a magyar állami hozzájárulás
az kétszeresére növekszik, és az Európai Uniós forrásokhoz szükséges hozzájárulás is, az állami önrész is kétszeresére növekszik. Tehát ilyen értelemben Magyarország nem nevezhető nyertesnek, vagy ennek a költségvetési megállapodás nyertesének. Mindazonáltal ugye a jogállamisági kritériumok lesznek az egyik legfontosabb kérdés, amiben a magyar kormánynak majd megnyugtató válaszokat kell adnia. Értjük azt, hogy a magyar kormány az felháborodik az Európai Parlamentnek és a demokratikus intézményeknek a vétóján, hiszen ehhez itthon nincsenek hozzászokva, de az Európai Parlament most ezt a folyamatot megakasztotta, és követeli az Európai Tanácstól a jogállamisági mechanizmusoknak a beépítését. Varga Judit igazságügy miniszter asszony is már elmondta azt, hogy ősszel soha nem látott támadás fog indulni Magyarország ellen. Jobb lenne, hogyha a miniszter asszony inkább megnézné azt, hogy a hetes cikkely szerinti eljárás az miért is indult el Magyarországgal szemben, és elkezdené azt a feladatot, aminek az eredményeképpen Magyarország meg tud felelni az Európai Uniós normáknak, a demokratikus értékrendnek és a jogállamisági kritériumoknak. Ezzel lehetne kiküszöbölni azt, hogy Magyarországot ne szankcionálják az Európai Uniós intézmények a források kiosztásánál, illetve el lehetne azon is gondolkodni, hogy Magyarország csatlakozzon az Európai Uniós ügyészséghez, amit a Jobbik és több ellenzéki párt is már régóta követel, hiszen ezzel meg lehetne teremteni azt a demokratikus kontrollt az Európai Uniós források elköltése felett, amit a magyar ügyészség Polt Péter vezetésével eddig nem volt képes megteremteni, hiszen jól tudjuk, hogy ezek a források alapvetően nem a kis- és középvállalkozásokhoz, nem a családokhoz, hanem Orbán Viktor legszűkebb baráti, haveri, rokoni környezetéhez kerül oda, és ők költik el ezeket a pénzeket, tehát nem sopánkodni kell, és nem összeesküvés elméleteket gyártani, hanem elolvasni azokat a konkrét megállapításokat, amelyeket az Európai Bizottság is és az Európai Parlament is megtett a magyar jogállamisággal kapcsolatosan, és meg kell tenni azokat a jogi, törvényi korrekciókat, amivel Magyarország megfelelne az Európai Uniós elvárásoknak és az alapjogi normáknak. Úgyhogy ez a vita most még nem zárult le, ősszel újabb megállapodásra kell számítani, de most a helyzet jelenlegi állása szerint az Európai Parlament visszadobta az Európai Tanácsnak, a német elnökségnek ezt a megállapodást. Szeptember, október és ugye az egész ősz nagyon érdekesnek mutatkozik, hiszen az év végéig mindenféleképpen meg kell állapodni a költségvetésről, hiszen 2021-től indul a 7 éves költségvetési ciklus, és a gazdaság élénkítő csomag forrásaira igencsak rá van utalva minden Európai Uniós tagállam. Úgyhogy érdekes időszak lesz, kérem önöket, kérlek benneteket, kövessétek nyomon az európai parlamenti tevékenységemet, a Jobbiknak a közleményeit, hiszen abból minden kiderül, mindenre igyekszünk időben reagálni. Köszönöm szépen a figyelmet!